vezetésével, irányítás alatt történik lovagítónak. Képest, hogy milyen hatalmas súlyt kell viselniük a lábvértek, a mellvértek, a hátvér, a karvér. Nagyon-nagyon gyors a mozgásuk. El sem hittük volna egyébként, amikor először láttuk ezt a fajta vívást, hogy páncélban ilyen gyorsan lehet mozogni. A következő tárgyalban során páncéltörő láncsa és szabja a kézben. Elég lovagiatlan volt a viselkedés. Nagy tapsot kérjük szépen a lovagiasan viselkedőnek. Éljen a győztes! Hosszú évek állandó gyakorlásával érték el ezt a rendkívüli gyorsaságot, a saját harcosok. Az újabb tárgyalás során páncéltörő szabja, de két lovat kezében. Éljen a győztes! Egy villámgyors csapással sikerült verni ellenfele kezéből a szabját. Éljen a győztes! A szabjával